Molnár Sándor vagyok, nős, 2 gyermek édesapja. Azért dolgozom Örmezőért és Sasadért, mert hiszek az együttműködésben, a fejlődésben, és tudom, hogy az eddig megvalósított céljaink után sok tennivalónk van még. Ennek a helynek, Örmezőnek, ahol felnőttem, iskolába jártam, barátokat és élményeket szereztem, nagyon hálás vagyok. Itt az ideje, hogy képviselőként visszaadjak valamit abból a sok jóból, amit itt kaptam. Azt a fejlődést, ami elindult Örmezőn, folytatni szeretném az egész környéken. A panelfelújítások, a játszóterek és az úthálózat felújítása fontos kezdeti lépések voltak. Ismerem a feladataimat, és tudom, hogy csak mindannyiunk együttműködésével lehetnek sikeresek a következő esztendők. Többek között kezdeményezni fogom az iskolák felújítását, felújított parkjaink értékeinek megőrzését és a szelektív hulladékgyűjtés megszervezését a társasházakból. Október 3-án nem a pártpolitikáról, hanem saját lakóhelyünk, otthonunk jövőjéről döntünk. Kérem az ön és családja támogatását ahhoz a munkához, amit képviselőként Örmező és Sasad fejlődéséért kívánok végezni. Kérem szavazatával támogasson engem, Molnár Sándor képviselőjelöltet és Molnár Gyula polgármestert, hogy ezt a közös munkát be tudjuk fejezni. Szavazzon Örmező, Sasad és Újbuda jövőjére!